Úgyhogy még a 85. oldalon vagyunk, és hát 285 van, úgyhogy még egy kicsikét még arrébb van a végem. De a delta szárny az már így készül. Jó, ez most 3 oldalon keresztül. Hova rakjalak? Ide raktam. Hol a telefonom? Nagyon sokat gondoltam. Még gondoltam rád a héten, Csicsú. Mert hogy gondoltam rá, hogy keresek a Concord... Keresek a Concordhoz valami fali konzolt, hogy felrakjam a falra. Balú írta, nem rémálmom volt, dehogy is. Balú küldött nekem egy linket, hogy lehet vásárolni az eBay-en ilyen fali konzolt. Én mondtam, hogy nem akarok vásárolni, meg megkerestem a neten, hogy lehet ilyen 3D nyomtatott fali konzolt is, hát letöltöd ezt a fájlt, és akkor így elkészül. Van hozzá 3D modell, igen. És az a kérdésem, hogy véleményed szerint, csak még nem jutottam el oda, hogy írjak neked, hogy majd átküldöm a linket, és hogy megtennéd kérlek, hogy megbecsülöd kb., hogy szerinted ez mondjuk, nem tudom, hogy számolnak, csak nem akarom, hogy lehúzzanak itt Spanyolországban, hogy így ez körülbelül időben, hogy számolják ki egyébként a 3D nyomtatott dolgoknak az árát, hogy ezt időben, vagy felhasznált műanyagban, vagy a gépnek az üzemideje, ezt hogy számolják? Úgyhogy ezzel kapcsolatban szerettelek volna keresni. Idő, alapanyag, elektromosság, minden egyben. Aha! Jó, hát nem olyan nagy dologról van szó, csak nehogy elkérjenek, mit tudom én. Jó, mondjuk, hogy 150 eurót elkérnek, akkor nyilván kiröhögöm. Még pár nap és mérkezik az új nyomtató? Ó. Hát akkor lehet, hogy az lesz, hogy inkább átküldöm neked, és inkább postaköltségnek, meg neked, meg minden, hogy, mert akkor azt így tudom, hogy ha vársz, nem tudom, hogy ez most nagyon hirtelen felkérdezés, ne haragudj, majd akkor megbeszéljük privátban, de hogy ha ne adj Isten esetleg, akkor simán, simán esküszöm, egyszerűbb postára adni. Na, igen, valami 2 elemből áll, van amelyik a izét tartja, a Concord feliratot, meg egy ilyen kiálló pöcs darab, ami így fölfeláll, és akkor arra kell így ráültetni. Nagyon szakszerűen megfogalmaztam. Épül az utastér.
Na majd átküldöm, köszönöm szépen. A kiálló pörzs darabra rá kell ültetni a repülőgépen. És akkor az így wow. Ugyanazt nézzük, pörzs darab volt neked is a fejedben. Na, hát akkor előkeressem azt a linket. Köszönöm szépen. Nem tudom oda rányomni. Halló? Jó reggelt. Jó reggelt. Hogy vagytok? És visszament a szobába. Ennyire ijesztő lennék? Vagy büdös, ez a kettő. Másik oldal. Szerintem szellőztetni szeretne. Akkor büdös vagyok. Jó, azt mondja, hogy csak, hogy nincsen levegő. Igen, Regi gondolkodott arról, hogy legyen fény. Lesz. Hú. Jó. Ez meg ebből az irányból megy ide bele. Au. Jó reggelt kívánok! Érzékeny a szagokra. Tudom. Ez esetben érthető, hogy visszament. Most ne kiabáljak, mert ki fogja nyitni az ajtót, hogy legyen kereszthúzat egy pillanatra. Szia, Balú, jó reggelt! Na. Mindjárt ránézek én arra az SR listára. Hogy állunk? Ó, nagyon jó, 12 muzsika már fött is van. Hát akkor szerintem elérkezett a pillanat, hogy ránézzünk itt a dolgokra. Nem? Nem ez. Ez. Zeneváltás. Aláírom, hogy váltottunk stílust. Köszi, Csicsú. Mi újság, Balukám? Hogy mint? Sok váltakozás lesz? Oké, majd meglátjuk. Ja. Hello, sziasztok! Pogyó! Hát sziasztok! Hát sziasztok! Várjatok! Hát itt nem voltam erre fölkészülve. Bogyó, nagyon szépen köszi a rédet. Mark, hello, köszönjük szépen a követést. Várjatok, ezt a telefont ezt miért raktam ide? Ez mint hogyha reklám lenne. Várjatok, rajta vagyok az ügyön.
Na, lássuk. Mi a helyzet bogyóéknál? Rocket League. Nagyon jó. Az nagyon jó. Hála az égnek nem tudok vele játszani. Hála a magasságos. Énnek bőven elég volt Slankynél nézni. Hogy haladunk? Nagyon jól haladunk. Képzeljétek el. A Concordot rakjuk ki. A 91. oldalon vagyunk. Egyébként így fog majd kinézni. 91. oldalon vagyunk. 289 oldal. Úgyhogy van bőven. És hát itt tartunk. Egyelőre. Itt van már egy mechanizmus, ami már kinyitja majd szerintem a kerekeket, és akkora, mint a fejem. Úgyhogy alakulunk. Alakulunk. Ezt a generációk közti különbségekre küldöd ezt a zenét? Jó. Van mindenem, köszönöm. Nem tudom, egy kis magyarul. Már nem, mert attól meg zsíros lesz minden. Nem, semmi nem kell. Jó, köszönöm szépen, hogy megkérdeztem. Már kész is vagy a lépegetővel? Csili, ez nem ér. Ez nem ér, hogy ilyen gyorsan haladsz. Szedd szét és rakd össze újra. Jó volt az 1v1? Helyes. Nem tudom, én azzal a játékkal... Tehát én nem tudom, én abban hiszek, hogy az a játék, vagy hát azt gondolom, hogy az úgy mész, és akkor jön a labda, meg stb. És közben a Slanky mutatta, hogy többet tölt a levegőbe, mint amennyit a földön. Úgyhogy mondtam, hogy jó, kösz, ez nem nekem való. Nem. Mert tartok egy kis szünetet, Regi, majd, és akkor majd rakok magamba valami. Hanyadik zacskónál járok? Ez volt a... 7. És 27 van. Úgyhogy szerintem ne aggódj, még ébren leszek, amikor visszajössz. Úgyhogy itt fogok ülni. Tessék? Aha. 10... Micsoda? 12 000 óra? 12 000 órád van a Rocket League-ben? Tizenkettő ezer? Annyi óra nincs? Hát az... Te jó szagú ég. Az hogy? 500 nap. Te jó ég! Hát nagyon remélem, hogy valami világbajnokkal beszélgetünk most itt, és szerintem már halomra kerested magad, és éppen a Seychelles-szigeteken logatod a lábadat, és közben balkézzel 1v1-ezel bogyóval. Mármint, hogy 1v1-eztél. Te jó ég! Ennyi órával? Azt a mindenit. Na, jó van, örülök neki. Jó. Márk. Nincs normális csapat Magyarországon? Hát akkor
Menni kell külföldre. Hú, ez most mint hogyha megmondtam volna a tutit. Ez az! Előre! Újság, Szotyi. Nem tudok napirendre térni, 13 000 óra. Te jó ég! Hogy nem untad meg? Most őszintén, hogy a pit... Nehezen tudom elképzelni, hogy leülsz azt mondja, mit csináljunk ma? Nem is tudom, várjál, jó, régen játszottam egy kis Rocket League-et kéne játszani. 13 000 óra! Te jó ég! Szia, Peti! Úristen, elképesztő vagy. Ez most a Csicsu álomról szól? Na így, így elmondtam. Csicsu álom. Pont így történt. Istenem. Igen, mert fölkeltem. Majd a szám végén eldöntjük, hogy ez most jó vagy rossz. Filament a nyomtatóból, pontosan. Fölkeltem, mert nem tudtam, hogy tegyem fel a kérdést. Hogy az ott azon ott pörög, meg nem pörög, meg ott elszakadt, meg ott csöpög, meg nem tudom mi van. Nagyon jó. Isteni. Isteni. Érezni. Érezni. Kezdtem aggódni, hogy ez miért akadt. Miért maradt ki? Most valami videoklipet nézzünk szerintem, mert ilyen vannak benne ilyen fényképezések, vagy nem tudom mi. Várjatok, ez most a melyik része? Ez a felső részem. Hogy?
Ha? Biztos, hogy így kell ráraknom? Te jó ég! A műanyag fonal? Egyébként az is nagyon jó, az nagyon találó. Cségóban 3000, Fortnite-ban és kb. Annyi. Te jó ég, és jó életed van? Kezdek aggódni érted most már, Márk. Köszönöm szépen a rédet még egyszer, vigyázz magadra, kitartás bogyom. Én nem tudom, hogy mi történik, de nagyon építem. Na most már így néz ki. Hát azért vannak azért a nyomtatásban azért pici apró hibák, de így látjátok. És most már megint egybe van, és jó merev lett az egész. De jó ég. A rasta szív. 8. zacsi. Jaj. Keresem a szotykost. Szotyi, beköszönsz? Szotyi? Nem, Szotyi most nem akar beköszönni. Majd amikor erre jár, akkor majd elkapjuk a grabancát. A 10. zacskónál szeretnék tartani egy kis szünetet. Pa-pa-pa-dám. Elinvitáltad a Szotyit? Fogadjunk, hogy kint fetrengtek. Hát, chili volt. Chili volt. Kiváltás történt, úgyhogy Szotyikának jelenése van. Fogadjunk, hogy kint fekszenek a kis kinti kanapén. Na, ugye, hogy jön? Na gyere, Szotykos! Hát zavasz! Gyere! Szia! Szia, Szotykos, mi újság? Igen? Nagyon izgalmas dolgok történnek nálunk. Mi történik itt nálunk, Szotyi, látod? Látod? Jaj. Itt van a kis Szotykos. Mi az ott? Mi az itt? Látod, van itt egy ilyen zacsi. Mi ezt, megszagolod? Megszagolod? Jaj, jaj, hosszú kutya! Mi ez itt? Mi ez itt? Jól van, te! Kis Szotykos. Minden rendben van? Hol vagy? Jól van. Na menjél akkor. Jó, pedig már 3 vagy 4-ször kikeféltük a bundáját, meg minden, de még így is önti magából.
A szört. Na. Ah, ez az. Várjatok, ez is Irie Mafia. Igen, de hogy a izének kell. Jó, itt most már itt van mindenki. Jó. Jó, hogy ebből csak egyet kell berakni. Ó, akkor azért nem találtam többet. A kutyától? Csak energiát lehet szerezni a szatyiból. Tényleg? Az olimpia távolugrás nyertese Szottyero, igen. Ja, és már is bele kell építenem? Oké. Okay. Ide rakom így, és akkor hát, ha tudom, hogy nem fog elférni. Aha, megint megkapjuk a kitámasztókat. Jó, akkor most egy kicsit szerintem pihentetni lehet a makettent. Még, hogy nem borul fel. Jó. Hú. Tényleg? Az ott kint az olimpián? Mármint, hogy konkrétan gondolom győztek, gondolom, nem? Ja, ott van a kínaiak győztek, és történt egy nagyon szép dolog, a hölgy meg... Nagyon szép. Hát mondanám, hogy ezúton is sok boldogságot. De hát ők is egy kicsit más kultúra, mint a miénk.
Ja, cuki, cuki. Próbálom értelmezni a szöveget egyébként. Na, az is jó. Tourenwagen Meisterschaft. Az a... Micsoda? Tourenwagen? Az a túrautó világbajnokság? Olyan, mint a... Magyarul hogy hívják? De lehet, hogy nem az. Jaj, rosszat raktam ide. Na, kell mégiscsak az. Német túrautóbajnokság. Oké, akkor jól emlékeztem, vagy jól gondoltam. Nem VVDC, vagy micsoda az? Valahol magyaroknál, vagy itt nálunk, itt is szokott lenni. Abban volt benne a Mihelis, nem? De ne haragudj, lehet rosszul tudom, csak mint hogyha így emlékeznék. De javítsatok ki.
Jaj, de jó. Hm. Írjuk föl, mi van most? 15:36. 15:36. Várjátok, frame a telefonomba. Igen. És N LBX. Hol tartunk? Jó, azt szerintem még pár darab van. Itt nem tudom őket kidobni? Nem tudom minden kidobni. Nem tudom, hogy miért éri meg. Jó, most visszakapcsoltam az alertboxot elméletileg. Igen, van bot eltávolító, igen. Majd kidobálom őket. Fölírtam 2, 4, 6, 8, 10 darab. Hát ez annak éri meg, hogy ne dobja ki őket, tehát hogy vannak random, tehát valaki fizet ezért, értelemszerűen, akkor ő megkapja a követőket, de hogy a Twitch ne dobja, az algoritmus ne dobja ki azt az embert, aki csinálja ezt az egész dolgot, ezért másoknak is csinálja ezt. És akkor így a sok dologba ezt így lényegében el lehet rejteni. Jó, majd szépen kidobáljuk őket. Igen, itt tartok, ezt fölraktam, beraktam, leraktam, jó, lapozok. Készül a gép eleje egyébként. De egyébként én sem értem meg, hogy ez álca-pálca, így igaz. Ez csak azért van, hogy a többit elrejtsék.
Pá, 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 pá. Ez jó. Akartam is mondani, hogy ez jó. Jó, az előzők is jók voltak, de ez kifejezetten. Hozom a többit, várjatok. Úristen. Ez mekkora lesz? Nem kicsi. Hát nem fog elférni a képernyő, ez biztos. És még a felénél se vagyunk. Még a felénél se vagyunk! Úristen, várjatok. Megint le kell venni a műanyagot. Muszáj vagyok félkézzel tartanom. Innen az elejéről kell bedugnom. De hova? Várjátok, rosszul csináltam valamint. Valamit rosszul csináltam. Ajaj.
Pillanat. Fordítva raktam be egy elemet. Na, tudom mutatni. Szóval, hol látjátok? Így látjátok. Szóval ezt az elemet itt, ez itt volt kint a legelején, és ezt fordítva raktam be. Mert valamiért nem tudtam, ez tűnt fel, hogy ugye őt kell beszerelnem, ezt a rudat, amivel tudom majd mozgatni a dolgokat. Itt mutatja. És néztem, hogy dugom bele, nem csatlakozik. Aha, és most a jó. Most a jó. Most már össze van connectingolva. Hú, szép mentés. Köszi szépen, Góguszmedve. Jó játékot. Mindent egy kicsit jobban össze kell nyomni, mert hát igyekszem, hogy jó legyen. Annyira szép lesz ez a festés egyébként ezzel a vékony piros csíkkal az oldalán, és a függőleges vezérsík meg kék lesz. Nagyon jó. Hétfőn volt a születésnapom, és ezért legózunk. Mert 2 darab Lego szettet kaptam, az egyiket kiraktuk tegnap előtt, szerdán, és akkor most pedig ez igazából a nagy készlet. Köszönöm szépen! Nyilván nem tett honnan, meg miként. Egyébként azt nem tudom, hogy utasokat is kapunk szerintetek? Hogy Amerikában is ihatok legálisan alkoholt? Fú, nagyon örülök neki. Igazából ezért vettem elő a Concordot, mert ezt kértem, hogy már tudjak egy kicsit Amerika irányába kacsingatni. Nézzem meg az utaslistát, ha megnézem. Nagyon szépen köszönöm, Peti. Nem tudom, hogy kapunk-e minifigurákat. Ezt mondjuk nem tudom, hogy kapunk-e pilótát, meg ilyesmit. Szerintem végére értünk, mert ez most már eléggé... Igen, eléggé izének tűnt. Premiumbeat.com. Ilyen volt. Na, akkor nézzük, mi van még. Nézzünk kedvelt buzsikákat. Igen. Nem. Jó.
Csak hogy szóljon egy kicsikét valami a háttérben. Úgy. Természetesen felkiáltójel SR-rel továbbra is lehet zenéket kérni. 9-es Zacsi. Nagyon jó, nem hiányzok senkinek. Talán egy kicsit lehet hangosabb. Úgy. Pam, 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 pam. Közben mindig itt van nekem a főgépen a Boom, az Overture Flight Deck. A stream elején mondtam itt a többieknek, hogy hát bár ugye a Concordnak vége, de maga a Supersonic vonal az egyáltalán nincsenek vége, mert hogy készül a Overture nevű gépezet, ami kísértetiesen hasonlít, és már meg is történt az első vásárlás, meg minden. A United Airlines, American Airlines, Japan Airlines fogja üzemeltetni. Most mutatták be idén a cockpitet, ezt konkrétan, de hogy kétszeres hangsebesség. Kb. Ugyanúgy delta szárny, ugyanúgy úgy minden ugyanaz, kb. Mint a Concordnál, tehát lényegében kicsit utopisztikus és egy tovább gondolt verziója. Úgyhogy fog ez még repülni. 64-80 fő körülbelül. Utazó magasság, hát ezt nem látjuk. ...7800 kilométer. 60k feet. 60 000 láb. Ó, te! Hát akkor ezt most itt osszuk el. 60 000 láb az utazó magasság. Az a baj, hogy neked tudnom kéne nekem ennek a váltószámát. Na mindegy. Szóval, hogy igen, készül. Meg lesz. Gondoltam, hogy megmutatom nektek. Félszemem, mert mindig rajta van ezeken a különleges projekteken. A Bezosnak a projektén is rajta van, azt hiszem, a dupla törzsű Strato Launcher, vagy nem tudom mi az Isten annak a neve. Azon is rajta van a félszemem, mert elképesztő, hogy milyen dolgokat építenek ott is. És folyamatosan kapom egyébként a notification-t a flight radaron, amikor éppen felszáll a Nevadai sivatagban. Igen. Hát persze. Hát ugye a delta, tehát maga a szárny kialakítás ugye nem megfelelő arra, tehát valamit valamiért. Tehát, hogy fönt nagyon magas utazó magasságon jól jön a delta szárny, és nagyon jól lehet vele ilyen szintű sebességet elérni. De alacsony sebességnél ez a konfiguráció nem igazán jó. Le- és felszállásnál. Hát nyilván ezt most kisakkozzák valahogy, hogy... Meg ugye a hajtóművek azért rengeteget fejlődtek. Tehát azért 1969-ben volt az első felszállás. Tehát, hogyha most megnéztek egy A321-et, meg egy A321 Neo-t, már a kettő között is óriási különbség van. Úgyhogy már eleve az is nagyon sokat fejlődött. Maga eleve a hajtóműrendszer.
Ahogy vége a számnak, csicsúváltok is. Jó, de hát egy szám az nem szám. Haló. Most meg fog épülni a gépnek az eleje. Várhatok még nyugodt többre is? Jó, akkor várok még többre. Van nekünk itt egy ilyen elemünk, amit nem bontottam ki. Úgyhogy ezt majd a megfelelő időpontban kinyitom, nem tudom mi az. Csak az egy az, ami nem műanyag zacsiba volt. No, ez szerintem... Igen. Ez most egy kicsit hosszabb lesz, úgyhogy ezt most egy kicsit félre tudom ide rakni. Az OCD és én nem teljesen párhuzamos legyen a mikrofonálvánnyal, mert akkor így jól néz ki. Így is, azt is úgy rakjuk be, így tessék. Jó, még egy zacsi, és egy kicsi szünetet fogunk tartani. Kicsit kinyújtóztatom a lábam. Megépítjük még a 10-est is. És majd utána. Meg majd enni is kéne egy pár falatot idővel. Mert mondjuk még jók vagyunk, mi csak 4 órája nyomjuk. De valóban hosszú lesz ez a stream. Azt hittem, hogy egy kicsit jobban fogok haladni, de hát... Néztem mondjuk Nem spoilereztem le magamnak egyébként, tényleg, de kíváncsi voltam, hogy mennyi idő alatt rakja ki a építsd meg, vagy építsd fel, vagy hogy van, tudjátok, a legós magyar csatorna, és neki valami 4 óra, vagy 5 óra valamennyi volt, úgyhogy mondtam neki, hogy hát akkor nekem is mondjuk a duplában, másféle számolunk, akkor de hát sehol se tartok, te jó ég. Ezt a számot nem akarom most. Építsd fel, köszi. Ennél jóval kisebb kamion is 12 óra volt? Ja. Egy, két, há, négy, öt, hat, hét, nyolc.